Üdvözlök mindenkit, Feszti Dániel vagyok, az Audi Hungária járműfejlesztési részlegének az egyik vezető beosztott mérnöke, és nagy örömömre szolgál, hogy itt az Arabona Racing Team 2021-es autójának a rolloutján az Audi Hungária nevében szólhatok egy pár szót. Ugye az Audi közel 7 éve támogatja ezt a csapatot, mégpedig 2 okból. Egyrészt a mérnök utánpótlás képzését támogatva, másrészt pedig maga a versenysportot támogatva egy kicsit, vagy ezt a versenyzési szellemet támogatva. Hiszen az Audinak a DNA-jában van a versenyzés, a legendás 80-as évekbeli rally csapattól, amelyet a legendás Walter Röhrl ugye világbajnoki címig vezetett, onnan kezdve mondhatni azt, hogy évtizedeken át mai napig részt vesz az Audi a versenysportban, és mind a Le Mans, mind pedig a DTM, mind pedig a Formula E bajnokságokban világbajnoki címekig tudta vezetni a csapatát. Itt tehát mi sem természetesebb számunkra, mint egy motorsporthoz köthető mérnökhallgatókból álló csapatot támogatni, amely során ugye nem csak a versenysporthoz kerülünk közel, hanem egy több tucatnyi magasan képzett járműmérnök hallgatót is kapunk. Miért fontos ez nekünk? A csapatban a hallgatók a jármű fejlesztése és a jármű építése során olyan tudással gazdagodnak, amely a műszaki fejlesztéshez kapcsolódik, és ami igazán egyedi az Audi Hungáriát tekintve, így közép-európai szinten, az az, hogy van itt Győrben nálunk egy műszaki fejlesztés részleg, közel 500 mérnökkel, és tulajdonképpen ez speciális tudást igényel, és ezen a Formula Student projekt keretében a diákok ezt a speciális tudást tudják elsajátítani. Egy érdekessége ennek a képzésnek az, hogy ez tulajdonképpen egy gyakorlatorientált vagy projekt alapú képzés, ahol igazából nem történik frontális oktatás a hallgatóknak, hanem egy feladat keretében, ugye az autóépítése keretében sajátítják el ezt a tudást, és a gyakorlat azt mutatja, hogy bizony a hallgatók, akik ebből a projektből kijönnek, gyakran magasabb szintű tudással rendelkeznek, mint a klasszikus frontális oktatásban végigmenő hallgatóink. Ez mellett természetesen a soft skilljeik is javulnak, épülnek, tehát kiváló nyelvtudással jönnek ki, kiváló prezentációs tudással, és hát legfőképp ez, hogy a probléma megoldó készséggel. Ugye egy ilyen autó fejlesztés és építése során csak úgy, mint az iparban, rengeteg váratlan problémával találkozik az ember, és bizony ezt is gyakorolni kell, hogy hogyan állunk hozzá egy-egy ilyen problémához. Ebben az évben sem volt ez másképp, itt is voltak nehézségek, de ha jól tudom, a hallgatók mindet sikeresen tudták megoldani, és hát bízom benne, hogy ez a versenyszezon során is vissza fog köszönni az eredményekben, elsősorban azért, hogy az ő teljesítményüket tudja ez megkoronázni. A tavalyi év nagyon nehéz volt, mert igaz, hogy egy autó megszületett, de ezt hivatalos versenyen nem lehetett bemutatni, és ennek a generációnak, aki ezt az új autót most összehozta, tulajdonképpen ez lesz az első versenye, én bízom benne, nagyon-nagyon fontos, hogy ez a sikerélmény párosuljon ezzel a tevékenységgel, úgymond meg lehessen ünnepelni ennek az 1 év kemény munkának, vagy talán másfél év kemény munkának az eredményét. Hadd szóljak még egy utolsó gondolatot az autóról, ami elkészült. Nagyon izgatott vagyok az új autóval kapcsolatban, hiszen olyan újdonságok vannak benne, mint egy kompozit monokok karosszéria, ami az első a csapat története során, és tulajdonképpen ez beemeli őket a világ elitbe. Tényleg csak a top csapatok tudják ezt a Formula 1-es technológiát, vagy az onnan átvett technológiát alkalmazni. Kiváló az aerodinamikai csomag, és hát nem lehet elmenni az mellett, ez a szemmel is látható, hogy ugye a kerekek kisebbek lettek, mindez egy új futóműtervezéshez kapcsolódik. Tehát úgy gondolom, hogy ez párosulva egy új hajtáslánccal nagyon-nagyon ígéretes eredményekre ad okot, hogy reménykedjünk, hogy ebben reménykedjünk, és hát bízom benne, hogy ezeken a versenyeken a csapat jól fog teljesíteni, és hát sok sikert is kívánok ehhez. Kedves vendégek, illetve inkább kedves nézőink! Szeretettel köszöntök mindenkit a Széchenyi István Egyetem nevében. Hanula Barna vagyok, az Audi Hungária járműmérnöki kardékánja. Évek óta támogatjuk, pátyolgatjuk
a Formula Student mozgalomban induló csapatainkat, és ez számunkra azt hiszem egy nagyon-nagyon fontos kiegészítése az oktatási tevékenységnek. Nekem személyesen pedig egy kis nosztalgia, én magam is egyetemi versenycsapatban kezdtem mérnöki tevékenységemet, és aztán egy darabig még az egyetem után is folytattam az autósporthoz való szoros kapcsolódást, és mind versenyző, mind sportbíró, mind műszaki felügyelői, és később pedig tervezőmérnöki szinten. És pontosan ez az a komplexitás, amit úgy gondolok, hogy egy ilyen autóverseny jellegű mozgalom tud adni a diákoknak. Azért mondom, hogy jellegű, mert ezek a versenyautók, ahogy itt láthatja mindenki, gyönyörűen néznek ki, pontosan úgy, mint a nagyok, egészen olyan, mint egy felnőtt komoly versenyautó, de a lényege nem csak ez. A lényege az, hogy amíg egy ilyen autó elkészül, a diákoknak lehetősége van arra, hogy megtanuljanak csapatban nagyon sok minden problémát megoldani, koncepciót tervezni, pénzt beszerezni, szponzorokat, támogatókat megnyerni, akiknek egyébként ezen a helyen is hatalmas köszönettel tartozunk az egyetem nevében azért, hogy lehetővé tették, hogy ez az autó megépüljön és ilyen színvonalon megépülhessen. Szóval be kell szerezniük az erőforrásokat, megtervezni a koncepciót, az alkatrészeket, összeépíteni, optimalizálni, és végül, ahogy szoktam mondani, eljutni a verseny helyszínére, épségben, egészségben, cateringre, mindenre gondolva, és arra, hogy ott majd az egyetemet és a csapatot képviselve egy nagyon jó eredményt kell elérni, rendkívül komplex feladatok mentén, ugyanis az autóverseny ennek csak egy kis része. A Formula Student lényege az, hogy a csapatok bemutatkoznak, mint egy tervezővállalat. Egy tervező és kivitelező vállalat, akik képesek voltak arra, hogy megálmodjanak valamit, legyen egy víziójuk, ezt átváltsák tervekre, a terveket alkatrészekké formálják, és az alkatrészekből megépítsenek egy versenyautót, és erről úgy számoljanak be, természetesen mindezt angol nyelven, és természetesen az is jó a Formula Studentben, hogy ebből nincsen helyi, kerületi, városi bajnokság, ebből csak egy van, egy világbajnokság, tehát a mérce az mindig a világszínvonal. Szóval mindezt bemutatva helyt kell állniuk először is egy design eventen. Ugye ez magyarul azt jelenti, hogy megmérettetnek, mint tervezőmérnökök, be kell számolni arról, hogy ezt az autót miért ilyennek álmodták meg, miért így tervezték meg, miért lesz ez az autó a legjobb az összes közül. Ugyanilyen fontos lesz a későbbi munkájukban az is, hogy természetesen a költségoldalról is referálni kell, hogy hogyan optimalizálták az erőforrásokat, hogyan hozták létre a lehető legkisebb ráfordítással, vagy a legjobb árértékarányon ezt a járművet, és ezen kívül még vannak egyéb ilyen úgynevezett statikus versenyszámok, ahol például egy üzleti tervet kell prezentálni, úgy, hogy azzal mondjuk egy potenciális, globálisan működő szponzort meg lehessen nyerni. Szóval látszik, hogy ez a sokrétű feladat remekül illeszkedik ahhoz az elképzelésünkhez, hogy gyakorlatorientált képzést adjunk leendő mérnökeinknek, vagyis hogy olyan tudással, vagy sokkal inkább kompetenciákkal vértezzük fel őket, hogy később a való életben, valós helyzetekben, ahol pénzről, határidőről, felelősségről, biztonságról van szó, megállják a helyüket, és a tapasztalatunk az, hogy ezt később a munkaerőpiacon nagyon is honorálják a munkaadók, szinte keresik azokat a fiatalokat, akik sikeresen és aktívan dolgoztak a Formula Studentben. És természetesen most a közel 2 évnyi kényszerű Covid szünet miatt azt kívánom mindenkinek, hogy további korlátozások nélkül és jó egészségben élvezhesse az eddigi munkájának a gyümölcsét. A csapatnak természetesen sok-sok élményt és még inkább sok sikert kívánok, és abban is reménykedem, hogy ez a megkezdett úton tovább tudjuk folytatni a közös utat, és a következő évben is hasonló lelkesedéssel egy még sokkal szebb, még sokkal jobb és legfőképpen még sokkal gyorsabb versenyautót prezentálhatunk. Köszönöm szépen! Sok szeretettel köszöntök mindenkit az Arabona Racing Team 8. versenyautójának a bemutatóján. Egy kicsit unorthodox helyszínen vagyunk, hiszen azért még a pandémia sajnos tart valamennyire. Viszont ezzel a videós formátummal szerintem nagyon jól be fogjuk tudni mutatni azt, hogy mind dolgozott a csapat. Kun János vagyok, engem már ismerhetnek a korábbi videóból, és jó youtuber módjára ide fölmutatok, hiszen a Design Freeze videót itt ezen a linken el fogják tudni érni, ha oda kattintanak.
Velem szemben helyet foglal Sevestjén Regina, a csapatnak az idei vezetője. Szia Regina! Szia Jani! Egy pár kérdést feltennék neked, kíváncsi vagyok, hogy készültetek fel erre a szezonra, meg mit is tartogat ez igazából. Design Quizen, az nem is tudom, hogy elhangzott, te melyik versenyekre mentek idén? Elhangzott, igen, de azért szeretném még egyszer megismételni a nézőknek, szerintem az a biztos. 3 versenyre megyünk idén. Az első a Formula Student Easter, ami egy teljesen új rendezvény, ezt most tartották meg először a Hungaroringen. A Formula Student East-nek a szervezői rendezték ezt az eseményt, és ez június 18-án volt. Itt már részt is vett a csapatunk, sajnos autót nem tudtunk vinni, viszont nagyon jó volt, hogy a statikus versenyszámokra fel tudtunk készülni, a design dokumentációkat elő tudtuk adni, és a bíráktól nagyon értékes feedbackeket kaptunk, úgyhogy mindenképpen szeretnénk jövőre is elmenni erre az eseményre. Illetve az is nagyon jó volt, hogy külföldi csapatokkal is tudtunk találkozni, illetve azok a csapattagok, akik még ugye nem voltak soha versenyen, nekik úgymond ez egy előkészítő rendezvénynek tökéletes volt. A második versenyünk a Formula Student Austria, az július 25-től július 29-ig fog tartani Spielbergben, a Red Bull Ringen. Ez lesz most ugye a következő versenyünk, majd az utolsó versenyünk augusztus 7-től 11-ig, a Formula Student East, amit a Hungaroringen fognak idén megrendezni. Nagyon várjuk mindannyian, hogy milyen eredményeket értek majd ezen el. Említetted ezt a 3 versenyt, azért tapasztalatból is tudom, meg hát gondolom nálatok is azért valamilyen cél ki van tűzve. Mit szeretnétek elérni ezeken a versenyeken? Igazából szeretnénk elérni a tavalyi egy nagyobb célunkat, hogy a top 50 legjobb csapatban bent legyünk a Formula Student ranglistán. Jelenleg 622 csapat található a Combustion Vehicle kategóriában. A csapat most a 72. helyen áll ezen a listán, és úgy gondolom, hogy ez teljesen elérhető cél, mivel mind a Formula Student Austria, mind a Formula Student East egy nagyon rangos verseny. Jó, hát ez nagyon sok sikert kívánok nektek ehhez a célhoz. Ez azért egy eléggé ambiciózus dolog, de hogyha megfelelően felkészültök, akkor biztosan elérhető, azért 20 helyet előrelépni ezen a ranglistán. Nézőknek említeném csak, hogy az a ranglista igazából súlyozott pontszámokból áll össze mindegyik versenyről, úgyhogy minél erősebb versenyekre megy el a csapat, annál magasabb súllyal szerepelnek ezek az ott elért pontok a ranglistán. És hát azért az osztrák és az East versenyek azok azért eléggé komoly súllyal tudnak itt szerepelni. Említetted a Formula Student Eastert, ami egy felkészítő verseny volt, tehát ennek a pontszáma tulajdonképpen nem számítnék bele a teljes ranglistába, viszont ahogy említetted, fontos is volt ez számotokra. Kicsit beszélj még erről a versenyről, hogy éreztétek magatokat, milyen volt, milyen eredményekkel jöttetek el onnan? Mi a 3 napos rendezvényből a második napon vettünk részt. Igazából azért nagyon jó volt, mert a csapattagok meg tudták nézni a többi versenyautót is, illetve a többi csapattaggal is tudtak találkozni, beszélgetni, illetve több olyan csapat is volt ott, akivel mi nagyon sokszor kontaktban voltunk az autóépítése során, őket meg is hívtuk Győrbe, tehát hogy azt gondolom, hogy egy nagyon jó esemény volt arra, hogy kapcsolatokat építsünk, valamint a versenyszervezőivel is tudtunk beszélni, ők is már a kezdetek óta támogatnak minket. Az is nagyon jó tapasztalat volt, hogy tényleg ők is szurkoltak a csapatnak, megkérdezték, hogy állunk az autóval. Ugye, ahogy említettem, autót sajnos nem tudtunk vinni, mert még nem volt kész minden komponens, de úgy gondolom, hogy ez egy felelősségteljes döntés volt így. Ugye mindig próbálunk biztosra venni, és ahogy említettem már korábban, nagyon sok visszajelzést kaptunk a design prezentációinkra, ami nekünk tényleg nagyon fontos volt, mindenki lejegyzetelte ezeket a feedbackeket. Ugye fontos kiemelni, hogy olyan bírák voltak itt, akik a rendes versenyeken is részt szoktak venni. Most, ha jól tudom, szinte mindenki magyar bíra volt, és ők egyébként az iparban dolgoznak, tehát hogy van releváns szakmai tapasztalatuk is, illetve nem csak a dizájnt, hanem a business plan prezentációnkat is elő tudtuk adni, ami ugye egy fiktív üzleti tervnek a bemutatása volt. Hát ezt meg tudom erősíteni, hogy a bíráitok iparban dolgozó emberek, ugyanis a bíracsoportban tudom, hogy egyikük például Forma 1-ből érkezett, az Aston Martinnál dolgozik jelenleg, úgyhogy azért tényleg egy presztízs volt ott is szerepelni, és örülök neki, hogyha sikerült ebből tapasztalatot gyűjtenetek. De hát akkor ugye a felkészítő verseny, a felkészültség ilyenkor mindig szóba kerül. Mondtad, hogy nem vittetek autót, ugye sikerült megoldani a problémákat azóta, hogy az, mennyire készültetek fel a versenyszezonra azóta? Igen, abszolút sikerült megoldani, azóta el is készült az autóm teljes mértékben,
és most igen, nagy figyelmet fordítunk a tesztidőszakra, úgy gondolom, hogy az nagyon-nagyon fontos ahhoz, hogy egy jól felkészült csapat és autó tudjon megjelenni egy versenyen, és nagyon sok figyelmet fordítunk arra is, hogy a statikus versenyszámokra is felkészüljünk. 3 alkalommal tartottunk próbákat a design prezentációkra, Audis kollégák előtt, illetve volt alumni csapattagok előtt, akik nagyon hasznos feedbackeket tudtak nekünk adni. Ezt szeretném nekik még egyszer megköszönni, mivel a csapattagok nagyon jó véleménnyel voltak ezekről a próbákról, illetve nekik is kicsit segített felkészülni arra, hogy a versenyen kicsit oldottabb hangulatban tudjanak mondjuk a bírák elé lépni, mivel ugye ez a prezentáció az angolul történik, erre is már egész évben gyakorolunk, hiszen a szerdai csapat megbeszéléseken mindig a részlegvezetők prezentálják a heti teendőiket, illetve mi az, amit meg tudtak valósítani azon a héten, és ez már szeptember óta angolul folyik, és nagyon jó volt látni, hogy mennyit fejlődtek, egyre kevésbé izgultak, szóval ez szerintem nagyon fontos, illetve a többi csapattag is kicsit tudja fejleszteni így a nyelvtudását. Mindig érdekes egy ilyen rollout eseményen hallani a csapatvezetőnek a szavait, hiszen mindig újabb és újabb oldaláról van megvilágítva a Formula Student verseny, hiszen ez egy rengeteg komplex elemből álló megmérettetés. Örülök neki, Regina, hogy ilyen jól fel tudtatok készülni a szezonra, és hát nagyon sok sikert kívánok nektek erre a 2021-es évadra. Köszönjük szépen! Na és hát, ahogy Regina említette, elkészült az autó, nem árulunk zsákmacskát, azért mégiscsak az van itt letakarva mögöttünk. Úgyhogy szerintem térjünk is át az autóra, és szerintem erre talán a legjobb ember, nem is lenne más, mint az autó konstrukciós vezetője, főtervezője, Orova László, akit most szeretném megkérni, hogy jöjjön is be itt a kis rögtönző stúdiónkba, és akkor meg tudjuk őt is kérdezni arról, hogy állt össze az autó. Szia Laci, üdvözöllek itt a stúdiónkban! Design Quizen már elhangzott az, hogy idén egy óriási váltáson ment keresztül a csapat, és az autó leginkább, ugyanis a vászszerkezet az idéntől már nem hegesztett csővász, hanem monokok. Hogy sikerült ezt megvalósítanotok, és hogy sikerült az első monokokja a csapatnak? Igen, ugye ezt a Design Freeze-ben is említettük, hogy miért fontos a monokok, hogy a súlycsökkentés egyik fő szempontunk mindig, és minél könnyebb egy Formula Student autó, annál jobb eredményeket lehet vele elérni. És ezért ez egy hosszú távú projektünk, hogy a monokoknak a fejlesztése, ugyanis a monokokkal lényegesen könnyebb vászszerkezetet lehet építeni hosszú távon, mint egy csővázzal. Ennek a megépítése azért sok kihívás hozott a számunkra. A legelsők között volt például a szerszámgyártás, amiben nem volt még nagy tapasztalatunk, de ezt is sikerült végrehajtanunk, sok újdonságot tanultunk ebből is, illetve maga a prepack szöveteknek, illetve az autoklávnak a használatában is rengeteget fejlődtünk, rengeteget kutattunk utána, és megépítettünk az első monokokunkat, amit az első tesztek során sajnálatos módon kiderült, hogy mégsem sikerült olyan jól összeraknunk, amint terveztünk. És az első teszteknek kiderült, hogy a futóműbekötési pontjaink nem voltak megfelelőek, és biztonsági okok miatt arra a döntésre jutottunk, hogy újra kell gyártanunk a monokokot, ami sajnos az időterv miatt egy hatalmas csúszás, ugyanis így a teszt időszakunkat rövidítettük le. Ezért egy nagyon fontos dolognak éreztük, hogy ezt a lehető legjobban menedzseljük le, és ez egy hatalmas siker a csapat történetében. Azt mondom, hogy szumában 3 hét alatt gyártottunk egy új monokokot, amiben bele tartozik az, hogy ez egy hét csak az előkészületek volt, és 2 hét volt a gyártás. Azt azért belekezdtetek ebbe a monokok gyártásba, első évben rögtön 2. Igen, annyira megtetszett nekünk, hogy egyből 2 csináltunk. Hát ezt gondolom, hogy a monokok gyártó brigád is pontosan így gondolja. Igen. Említetted azt, hogy ez egy ilyen krízismenedzsment volt igazából a csapatban. Ehhez át kellett valamennyire alakítani a csapatnak a struktúráját, meg a szerkezetet, hogy tudjátok ezt így megcsinálni ebben az évben? Struktúrát annyira nem kellett átalakítani, inkább sokkal jobban össze kellett szednünk saját magunkat. A projektmenedzsmentek közökből próbáltunk minél többet utána járni, hogy ezt hogy lehet megoldani. És ennek az érdekessége az volt, hogy úgy tudtuk ilyen gyorsan megcsinálni, hogy tényleg 0-24-ben dolgoztunk. Viszont ezt megtapasztaltuk az elsőnél, hogyha egy ember nagyon sokáig dolgozik, akkor egy idő után elkezd fáradni, hibákat véteni, ezért törekedtünk arra, hogy a lehető legkevesebbet dolgozzon egy ember végül is hatékonyabban, tehát 8 órás műszakokban csináltuk végig a monokokot, és ezt egy jó 1,5 héten keresztül.
És ez bebizonyította, hogy ez tényleg egy effektív módszer, mert a végeredményünk végül is egy jó monokok lett, és ezúton is szeretném megköszönni az összes csapatnak, akik segítettek ennek a létrejöttében, a Bécsi Egyetemnek, a Budapesti két csapatnak, úgyhogy tőlük nagyon sok technikai segítséget, illetve anyagi segítséget is kaptunk, tehát kaptunk tőlük szövetekbe, illetve a vákumzsákokba is segítséget, hogy melyiket hogyan használjuk. Hát ez tipikus Formula Studentes szellemiséget mutat azért itt, hogy a csapatok egymást attól függetlenül, hogy rivalizálunk, mindig próbáljuk egymást segíteni. Az biztos. Hát gratulálok minden esetre ehhez, az nem egy kis teljesítmény azért, hogy ezt összehoztátok. Illetve hát azért sokszor szó van arról, hogy a Formula Student az egy prototípus gyártóverseny, de azért mégiscsak sikerül behozni a 3 műszakos munkát egy ilyen versenysorozatba is. Beszéltünk most az autón történt nagy váltásról, de nem csak az autóban történt egy nagyon nagy változás, hanem ennek a meghajtó elemében a motorban is, amit egyedülálló módon a Széchenyi Egyetemen egy külön csapat tervez meg, ez a Senjin motorfejlesztő csapat, és most ővelük szeretnék beszélni arról, hogy mi is történt motor oldalról, hogy már az autónál nagy változásról beszéltünk. Ki más lenne az, aki jobban be tudná mutatni az autóba épülő erőforrást, mint azok, akik ezt megtervezték és ezen dolgoznak, hiszen ez egy külön csapatnak a terméke, ez a motor, ami az autóba kerül. És ennek a Senjin nevű motorfejlesztő csapatnak 2 képviselője van itt velünk most a rögtönzött stúdiónkban. Hajas Balázs a csapatvezető, illetve Hadavics Milán a konstrukciós vezetője a Senjinnek. Sziasztok, srácok! Beszéljünk kicsit, ugye említettük itt az autóban ezt a nagy koncepcionális váltást a monokokra. Nálatok is volt egy ilyen váltás. Mi indokolta ezt a váltást, és mi is volt ez tulajdonképpen? Így igaz, idéntől egy nagyobb lökettérfogatú motorra váltottunk, ami 693 köbcentis. Ennek 2 fő indoka volt, az egyik az, hogy a Formula Student szabályzata 710 köbcenti lökettérfogatig lehetővé teszi a motorok használatát, így ezt mi szerettük volna a lehető legjobban kihasználni. A másik viszont az, hogy a jelenlegi konstrukciónk már 2 kiegyenlítő tengelyen rendelkezik. Ez egy rendkívül finom járást tesz lehetővé, ami az egyhengeres motorok között ritka, és ez igazából rendkívül előnyös a monokok számára a lehető legjobban minimalizált rezgés. Hát egyhengeres motoroknál ritka a finom járás, de ezt is már ugye a monokok valamilyen szinten elő is írta nektek, hogy ebben segítsetek a csapatot. Volt esetleg valamilyen más paraméter, amiben kompromisszumot kellett kötöttek a járműben integráció során? Igen, a szívórendszerünk elhelyezése egy kicsit problémásabb volt, mint az eddigi években. A monokok zártsága miatt az a tér, ahol dolgozni tudunk, jelentősen lecsökkent, ezáltal egy kisebb 3,3 literes airboxot terveztünk. Ez jelentősen javította a gázreakciót, illetve mindezt azáltal, hogy a teljesítményünk nem csökkent. Hát ez egy szép munka. Formula Studentben egy nagy kihívás mindig a belső égésű motoroknál az airboxnak a tervezése, de ez jó dolog, hogy erre volt egy egész csapat, akik tudtak ezzel foglalkozni így külön. Hát akkor most kíváncsi lennék arra, hogy mi is lett a végtermék ebből, mit lettek a fő paraméterei ennek a motornak, mit sikerült kihozni ebből a 693 köbcentiből. Ahogy Balázs is említette, szinte alig csökkent a gyári teljesítményhez képest a mi teljesítményünk is. Ugye ez gyárilag egy 73 lóerős motor, folytás nélkül. Itt nekünk a szabályzat miatt egy 20-as szűkítővel kell dolgozni, de így is jól sikerült a munkát elvégezni az airboxban, úgy néz ki, mert 69 lóerőt és 64 Nm-t sikerült kicsikarni a motorból, oda, ahova szerettük volna, azzal a szívócsővel, azokkal a szimulációkkal, amiket lefutottak, azok úgy néz ki, hogy a valóságban is megállják a helyüket. Hát ez nagyon jól hangzik. És nyomatékgörbe vezethetőség szempontjából milyennek várjátok ezt a motort? A nyomatékgörbénk az nagyon jól sikerült, mert egészen alacsony fordulatról már rendelkezés áll a 64 lóerő, és 8500-nél, ahol nagyjából leszabályzásunk van, odaérjük el a teljesítménynek a csúcsát is, ahova vártuk, ahova terveztük. Hát ez nagyon jó, tök jól hangzik. Azért ez a 69 lóerő, ez egy izmos konstrukció, ez azért szombos lesz itt ebben a könnyű autóban. Kíváncsi vagyok, hogy mit fog ezt tudni. Köszönöm szépen, srácok, hogy itt voltatok velünk, köszönjük az információkat, és hát sok sikert akkor a versenyekhez nektek is, mi pedig visszatérünk Lacihoz az autó további paramétereivel. Hát visszatértünk Lacival a stúdiónkba. Kaptok egy motort egy másik csapattól, akivel igazából elég szorosan együttműködtök azért, de ettől függetlenül ezt be kell integráltatok az autóba. Úgy tudom, hogy ennek a hajtástánc részlegnek a feladata ezt megtenni.
milyen előrelépések történtek a hajtáslánc terén az autóval. Igen, ugye az új motorhoz hozzá kellett alakítanunk mindent. Egyik legnagyobb különbség az előző évekhez képest. A monokokba ugyanis nem férünk hozzá minden oldalról, úgyis ez egy zárt tér és csak a tetején nyitott. Úgyhogy a szerviz elhetőségi problémákat kell kiküszöbölnünk. Emiatt is hoztunk létre egy 2 részes motortartót, amely segítségével sokkal könnyebben tudjuk a motort ki, illetve beszerelni. Hasonlóképpen történt a differenciálműtartónál is, illetve ezeket az alkatrészeket újra is kellett méreteznünk a pozícióváltozás, illetve a megváltozott erők miatt is. Mindezek mellett a hajtáslánc részek foglalkozott a hűtő kialakításával is, mely az eddig megszokottakhoz képest eltérő, ugyanis most bekerült az autó hátuljára, ugyanis az aerodinamikával összefüggésben történt ez, egy oldalszárnyakat tudtunk felrakni az autóra, amelyek segítségével az összteljesítményünk még így is nőtt, hiába vittük a súlyt az autó hátulja fele. Illetve az új motorhoz terveztünk egy egyedi kipufogórendszert is, amelynek sikerült egy validációt is létrehozni. Nagyon jó. Hát most már itt azért elég komplex feladatok voltak itt, ez a monokokkal jól belenyúlt az életetekbe. Igen. Nem csak az újragyártással, hanem minden másra és a tervezés folyamán. Aerodinamikára már egy kicsit rá is tértél itt a hajtáslánc terén, itt a hűtővel való mókolás kapcsán. Mi történt itt pontosan, mi volt a koncepció aerodinamikában, és milyen változások történtek az autóval? Az aerodinamikai koncepciónk idén az volt, hogy növeljük a leszorító erőt 30%-kal, és mindezt tegyük úgy, hogy a légellenállásunk csak nagyságrendileg 10%-ot növekedik. És ezt végül sikerült úgy megoldanunk, hogy teljesítettük a 30%-os növekedést leszorító erőben, viszont a légellenállást tudtuk a tavalyi szinten tartani. Ez számúban kifejezve 54 km/óránál, ami körülbelül egy Formula Student pályának az átlagsebessége, 720 Newton leszorító erőt termelünk, illetve 240 Newton a légellenállásunk. Ezek eléggé szép értékek azért, ez a 720 Newton, mint hogyha ráülnék én az autóra 50-nél. Azért az nem mindegy, ugye ez nem valós tömegként jelenik meg, úgyhogy ez nagyon-nagyon segíti az autó dinamikáját. És ezek mellett azért érdemes megemlíteni még azt is, hogy nagyon nagy hangsúlyt fektettünk magára az aerodinamikai csomagnak a könnyítésére is. Ugyanis sokkal több elemet tettünk most fel az autóra, viszont a tömeget ugyanúgy kell alacsonyan tartanunk, ezért például az eddig használt szárnymerevítési módszereket is leváltottuk, és balzafa inzerteket használunk az eddig megszokott műanyagok helyett, illetve karboncsöveket tudjuk ezeket merevíteni, és ezáltal ugye a profiljaink merevebbek lettek, viszont profiltól függően nagyjából 20-30%-kal könnyebb. Azért 30% leszorító növekedés, 30% tömegcsökkenés itt-ott, azért ezek eléggé komoly számok, gratulálok, ez nagyon szép munka. Az aerodinamika az nagyon nagy hatása van a járműnek a dinamikájára, hiszen ez tulajdonképpen egy ilyen ingyen tömeg, amit kaptok a keréktalponti erőknek a növekedésével. Ehhez viszont a futóművet is gondolom valamilyen szinten át kell tervezni, vagy egy olyan futómű koncepciót kell kételni, ami figyelembe veszi az aerodinamikát. Mesélj kicsit a futóműről az autóban. A futóművünk a tavalyihoz képest nem sokat változott, ugyanis tavaly terveztünk egy teljesen új futóművet, új gumikra is váltottunk, a 13-as Continental gumikat cseréltük le 10 tolos húzierekre. Sajnos a tavalyi évben nem tudtunk eleget tesztelni, hogy ezt teljesen kiismerjük és ez alapján továbbfejlesztjük, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy ezt a konstrukciót visszük tovább az idei évben is, tapasztalatot gyűjtünk ahhoz, hogy a következőkben tudjuk még jobban fejleszteni. Ezáltal a kinematikája a futóműnek nem változott, viszont hangsúlyt fektettünk így olyan dolgokra, hogy tudjuk csökkenteni a rugózatlan tömeget. Így például karbonlengőkarokat használunk, illetve terveztünk egy karbont felnit, egy egyedi 3D nyomtatott felni középpel. És ezek segítségével a rugózatlan tömeget picivel több mint 3 kg-mal tudtuk csökkenteni. Csak a nézőknek mondom, hogy azért ez a 3 kg ez nem hangzik olyan túlságosan, hát igazából ennyit, nem tudom, 2 üveg ásványvíz, de hogyha ezt rugózatlan tömegből vesszük ki, ráadásul egy olyan autóból, ami 170, 180, 190 kg környékén van, akkor ez azért eléggé mérhető gyorsulást fog hozni egy versenypályán, úgyhogy ezek nem kis eredmények. Ráadásul ilyen komplex technológiákkal, hogy egy karbonfelni, aminek ráadásul a közepe az 3D nyomtatással készült, ezek abszolút csúcs technológiák, amiket itt a srácok alkalmaznak, úgyhogy ez nagyon-nagyon szép munka, és igazán elismerésem, srácok, hogy ezt sikerül összehoznotok.
A Design Freeze-ben is hangsúlyt kapott, illetve most is nagyon sokat beszéltek a tesztelésről, és emlékszem én is még, amikor csapatban voltam, hogy tesztelés során azért az adatok gyűjtése az mindig egy nagy kihívás. Úgy emlékszem, hogy az elektronikai rendszeretek az idén viszont már ebben nagyon sokat fejlődött. Kicsit tudsz erről mesélni nekünk? Igen, az idejében lecseréltük a telemetria rendszerünket. Ez nagyban azért történt, mivel amit használunk új rendszert, annak sokkal jobb az elemző szoftvere. Ebben szeretnénk valami mindenképpen fejlődni, hogy az adatokat sokkal jobban tudjuk, és illetve sokkal egyszerűbben tudjuk elemezni. Idén befektettünk egy Motec kijelzőben, ezáltal a kijelző funkciókat is tudtuk az autóban javítani, amik a pilótáinknak segítségére vannak, ugyanis sokkal több információt tudunk nekik átadni, illetve sokkal jobban tudjuk adni, hogyha bármi az autóval probléma van, ezáltal is a megbízhatóságot tudtuk egy picit javítani. És az elemzésekre pedig visszatérve, most a teszteken már például tudunk olyanokkal foglalkozni, hogy a két pilótánk megy egymás után, és tudjuk nézni az ő adataikat, és ezáltal tudjuk őket gyorsítani, hogy megmutatjuk, hogy az egymáshoz képest hol vesztenek, illetve nyernek időt. Illetve ami nagyon fontos a megbízhatóság, mint az előbb is említettem, hogy például azokat a jeleket, illetve adatokat, amik például egy motor szükségesek, hőmérséklet, nyomásadatok, ki tudjuk szűrni azonnal, ha bármi probléma lenne, és ezáltal is meg tudjuk egy motorkárosodást például előzni. Hát azért azt gondolom, hogy nagy megkönnyebbítettek, hogy nem kell feltétlenül kivenni a motort, hogyha meg tudjátok előzni ezt a problémát, azért gondolom, hogy nem annyira egyszerű ezt most már szerelni, mint egy csővázas autót. Igen. Na hát ez jó hír, hogy ennyire komplex téren tudtatok előrelépni mindenben. Én most már nagyon-nagyon kíváncsi vagyok erre az autóra, de kíváncsi vagyok arra is, hogy mit tud. Egy pár paramétert el tudnál róla mondani, Laci? Igen. Az autónknak a legfontosabb egyik paramétere, amit sokat említettük, a tömeg. Az autónk jelenleg 190 kg, ami az eddigi évi adatokhoz képest kicsit többnek tűnhet, viszont említettem, hogy sok olyan újdonság van benne, amiben most kezdtünk el belefogni, ezért még voltak olyan kompromisszumok, hogy rá egy picit túlméreteztünk dolgokat, de ezeket nyilván a későbbi években fogjuk redukálni. Egy másik viszont fő paraméter, ami nagyon változott, amit említett, az új motor, ez pedig 69 lóerőkeréken mérve jelenleg, ami egy óriási ugrás az előző évi adatokhoz képest. Ez azt jelenti, hogy jelenleg az autónk végsebessége 112 km/h, illetve a 0-ról 100-as gyorsulása az 4 másodperc, amivel kb. 5 tudtuk javítani az előző évi konstrukciókhoz képest. Fél másodperc nem tűnik olyan nagy időnek, de fél másodperc egy örökké valóság egy Formula Student gyorsulásban. Úgyhogy hát ezek az adatok ezek nagyon-nagyon meggyőzőek. Nagyon kíváncsian várom, hogy mit fogtok teljesíteni a versenyeken. Köszönöm, Laci, hogy itt voltál. Gratulálok az autóhoz. Még úgyis, hogy nem láttam. Viszont nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá. Mielőtt megnéznénk azonban az egész autót összességében, azelőtt úgy tudom, hogy készült egy olyan videó, ami bemutatja nekünk azt, hogy hogy is készült ez a jármű. Ezek mindig nagyon érdekesek. Nézzük most meg ezt a videót.
Ezután a videó után én már teljesen tűkönülve várom, hogy leletezve láthassam az autót, de azt hiszem, hogy önök is így vannak ezzel. Én ezzel megköszönöm az önök figyelmét, köszönjük szépen, hogy velünk tartottak itt az Arabona Racing Team 8. autójának a rollout videójában. Most már nincs más hátra, csak az, hogy megnézzük az autót a lepel nélkül. Úgyhogy én is köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!